A történészek az esetek többségében vagy túlnyomó részben valóban azzal foglalkoznak, ami megtörtént. És a mi lett volna, ha kérdésére adott úgynevezett kontrafaktuális történetírás nem mainstream-e a történetírásnak, de létezik ilyen. És ez nem teljesen erről szólt, ez inkább, amit az óráimon én is néha szoktam alkalmazni, inkább szimuláció volt. Szimulálunk egy helyzetet, egy szituációt, és ott a lehetséges szempontokat vagy az ötleteket elmondják a diákok, úgyhogy ez mondjuk kicsit közelebb áll a szakmához, és a szakmának egy ilyen kreatív változatát mutatta itt meg. Az maga, hogy a történelemnek a megközelítése itt egy olyan formában történik, ami valószínűleg az osztályteremben nem így tud megtörténni, az maga egy fantasztikus lehetőséget. Szerintem olyan dologra, olyan felkészülésre ad lehetőséget ez a verseny, ami a jövőben bármilyen szakmában fontos lesz. Az egyik az, hogy csapatban dolgozzanak a diákok, ami szerintem egy már ma teljesen nélkülözhetetlen dolog. Azt is mutatja, hogy mennyire felkészültek arra provokatív kérdésekre válaszolni, ami szintén egy olyan dolog lesz, ami később legyen az munkahelyen, de még az egyetemen is már egy fontos pont. És én csak annak tudok örülni, hogy ilyen lehetőségek vannak diákoknak, és annak is örülök, hogy ilyen sok diák ilyen versenyen részt vesz, ami azt mutatja, hogy előre akarnak jutni, és olyan dolgokat is meg akarnak tanulni, amit nem az osztályteremben lehet csak megtanulni könyvekből. Fejleszti a gondolkodásukat alapvetően, és a probléma megoldó képességüket. A magyar diákokra inkább az jellemző, hogy nagy a tényanyag ismeretük, és nagyon bátortalanok, amikor el kell rugaszkodni, és a tényanyagokat kell használni valamiféle konkrét döntéshez. És ez a fajta verseny arra jó, hogy egyébként így a poroszos regulába szokott magyar diákokat is az angol száz probléma megoldó habitus felé közelít. Szerintem amire ez a verseny is lehetőséget ad, az, hogy ha jól átgondolom az én argumentációmat, akkor az meg tudja állni a helyét, akkor is, hogyha provokatív kérdéseket feltesznek nekem utána. Tartalmilag is, de előadásban, kommunikációban, struktúrában, probléma megoldásban is ez mindenkinek csak saját javára van, hogy részt vesz, feedbacket kap mindenféle oldalról, és jobban felkészül arra, ami a következendő években felé jön. Ahogy rómaiak már mondták, nem az iskolának, hanem az életnek tanulunk, és ez pont az, ami ezt a gondolatot képviseli.